Ha olyan kertet szeretne, amely egész évben jól néz ki, maradjon velünk. Kapcsoljuk fel a reflektorokat, hogy a fény megvilágítsa őket. Íme a tűlevelőek! Legyen nyár vagy tél, fagy vagy kánikula, a tűlevelőek büszkék és méltóságteljesek maradnak, ahogyan a természet teremtette őket. De ez még nem minden! Különböző formák közül választhatunk. Gömb alakú, oszlopos, piramis alakú vagy kúszók. Csak látogasson el a roagarden.hu oldalra, és győződjön meg róla. És ez még nem minden! A tűlevelőek nagyon ellenállóak a hideggel, a széllel és a szárazsággal szemben. Nem igényelnek gyakori metszést vagy intenzív ápolást. Azt hitte, hogy ez minden? A tűlevelőek megtisztítják a levegőt a portól, és sövényeket alkothatnak, amelyek kiszűrik a zajt, és védelmet nyújtanak a szél ellen. Amikor nem tudják, hogy mit ültessenek a kertjükbe, válasszanak tűlevelőeket. Ez minden, amit mondani akartam.